egy jeep. Király. Megyünk. Visszadjuk. A stream meg Persze. automatikusan veszi. Vigyázz, megy jet rátok. Mit csinálom? Stream meg. Itt már semmi már esély, Kovi. Döcsi. Aha. Várjál, megyek, segítek. Leszállunk. Oké. Megyek, segítek. Bent maradok, javítsál gyorsan. Mögött. Jet. Ó. Franc. Disable the jet, vagyis a Havok. heli. Vigyázz, kiszállt. Jó. Nem baj, megszerzem a helit. És Áááá, már ne, jó. Ó, ez kell, Mely? gyere vissza helizni. Megyek vissza. Ne. És bebuk- lekéselnek! Jövök kezdőre. Hát, Én part felütés bebugoltam. beszállok. Ó, Van transporter már kezdőn van. izé? Ne, bebugoltam. Van, király. Covid, gyere ide, léci. Nehogy megyek. Mit csinálsz? Bebugoltam. Jól. Jövök, igen. megnézem. Csak messze vagytok. Ugolj le. Hallod? Ez olyan, Ugolj mint le. amíg Kárgon volt, nem? Még TDM-en valami. Igen, az Gyönyörű vagy. olyasmi. Az a legjobb. Nem tudsz legugolni? De le tudok googolni. Most hasalok éppen. Kajam. Nem úgy néz ki. Tudom, ilyen, te ejtőernyőm lenne. Aha. És akkor Vagy most csak- mi? Majd beszállok a tankba, hát ha jó lesz. Menjél Ne. jetrán. Hadd nézzelek. És jó lett. Na, jó. Franc. Bocsi, ne haragudj. Gomi, remélem felvetted. Én nem. Akkor Ovi bánom. az- Arról híres. Igen, Én sosem szoktam menni. ahogy Martin, itt Kinyírom van a azt a jet. srácot. Itt van a jet. Ja, hol? Ott Nem kettő. jetezek. Jössz? Nem nagyon akar helit adni. Nem jössz? Jövök. Akkor várunk. Csak akkor Jöhetsz. méregetsz? Méregethetek? Bitadenke. Itt van. Dobjam. Ja, jó. Nem kell. Ezt ha nézd meg, hogy nem állítódott el a cuccod. Jaj. Nem nézem most meg. Heli. De nem úgy, Szemben. hanem csak... Látom. Jó. Meg egy jet is van. Látom. Megint kezdenek Meg húzni lesz. minden Hát zászlót. nem lesz meg. Nem. El lehet célmezett. Lecsapódott a Darálni földbe kéne az izé. mindenkit. Lehet. Hogy erre nem hat a izé a... Ami a A tankban mindig hat. IFLR? Nem, hanem a izé... A... ECM? Nem. Hanem hogy a tanknak a mozgását Ott a kisimítja. heli. Hihetetlen. Helit. Miért nem? Hát azt Adjál beszívtad, neki, öcsém. El se találom. Ha ilyenre Túl van, messze akkor vége. Jet. Kurva anyja. És nem, megint még egyet nyomja rá. Oké, szép. megvan a... Éppen telibe kaptad. Vagy jött is. Ja nem. Azt hittem már kaptam valamire pontot. Basszus. Na, Találd. találd gyerek. Ja, levesz. Hol elszálltam. Govi, állj át második ülésre. Feri vagyok. Még Vagy mindig. igen. Én ezzel nem tudok lelőni senkit. Ecke, itt vagyok kezdő megint. Kitáltam valakit, vannak benne sokan. C4. Gyezett itt a gyerek. Ecke, te hol vagy? Ezt honnan lőnek? Leszülettem, Marci. Oldalról. Jó, jó, jó. Ah. Várjál, írtak. Ecketten nem. Tudom. PH-s. Talál gyerek. Ja, az Ismerted, izé. tudom már melyik. Az a zacskó fejű. Igen, tudom ki. Au. Várjatok, javítok. Jó, oké, és akkor picit bátrabbak leszünk. De nem... Tényleg senkit nagyon messze annak. Hopp, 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 Ő hopp! viszont hátulról is jön Ez a valami. talált gyerek lesz. Ő jetezik. Jet noob. Au. Dobok ide egy Tollak, spam Ecke. bacon. Jó, várjál, lelépek picit. Jó. Jó. Mégse. Javítsd, javítsd. Ja. 2% gyerekek, ez nem. Jaj. De azt is Akkor forgattam át két. Bézérben is. Mi? Semmi. Érdekel. Ő jetezik. Marci, hova élettél? Semmi, én életben voltam, eddig Ja, is. Nem voltál. Itt vagyok, Kovi, veled. Oké. Én is itt vagyok, vigyázzatok, megy egy csávó valahol. Megyek Az felétek. lent van. Vigyázz, ugrik ki egy tetőre. Jó, várjál, Kiszálltam. akkor felmegyek tetőre. Hites. Egyet megöltem. Az volt az. Szerintem. Ja, Másikat kilőtt. is. Miért nem így jár mindig a izét?
Alattunk van egy valaki a házban. Akkor megyek, megkeresem. Jó. Megvan. Havok. Megvan, Istenem. megvan, csak FPS dropon van. Kurva jó. Jaj, de rossz. Marci, nem Egy akarsz kiszedtem a helizni? helit. Igen, Tessék? nem Helizni vettem nem fel. akarsz? Na hát ilyen. Hát nem tudom. Nem, És talán nem- gyerek leszett titeket simán. Talán. Nem, megbeszéltem vele, hogy minket ne öljön meg. Igen? Ja. Ahhoz képest engem utána kinyírt. Ja, hogy téged ilyet? Ja, hogy te ilyen vagy. Kurva! Ez kell, milyen fegyó ez? Bocsánat. Ez milyen fegyó? SG-53. Jó van. Úgy van! Jó, Marci, jövök, mindjárt. megmentlek. Jó, gyere, ment le Én Neked még teljek szerintem meg. lesz valaki. Absz. Aha. Itt nincsen lava, faszomtala van. Most úgy ellavoznék. Hé, És- húzzák B-t. Mi? Kurva anyjukat. Halad gyerek. Nem. Jaj, ne, leestem, bassza meg. Itt a gyerek, itt! Ah. Megölt? Aha, ja, élesztem valaki. Vagy jövök én. I'm gonna lead the fuck up. Vagy hozok inkább izét, ammót. És a kurva! Hihetetlen. Hol volt a rossz arc? Sehol, csak elhánytódott megint a... Eckete. Én. A mókál valakinek? Nem Elkoptam. ölsz meg, de meg... Ó. Jó, azt megbeszéltük. Mi a farkáról van a Szombathely kurva? környéki még. Konkrétan... Nem kell felolvasni, Marci, köszi, mindenki Van baj. látja. Hát, nem. Megvan. Azért volt ismerős. Hol vagytok, gyerekek? Nippen B és C között. Nagyon Lebuktam szétszakadtunk. én is. Én meg itt vagyok Bény. Itt van Marci, itt meg Ecke. Király. Ott van De valahol mellé egy ment. tank. Itt. Kicsit feljebb céloznék. Nem tudok. Kéne. Szembe egy gyerek. Épület. Megvan. Jó, kösz. Jó. Ez kell, mögött, vagy feletted, vagy hol van. Kamion mögött is, Mindenhol. mintha lenne valaki. Melyik kamion mögött? Ah, Nem, mögötte. fent. Igen, megpróbálok felmenni érte. én is. Absz, visszapattott a gránátom. Menjél már elő! Kurva anyád! Bazd meg csetten robban az a kurva növedék. Hihetetlen. Egyet Nem kiszedtem, is és fent van még egy. Ja. Úgy láttam. Horst der Ficht. Falter. Jövök és megölöm. Áj! Hát látszik, te ő ölt téged. Hát jó. Ecke, hol van? Nem akartam ezt a lépést Kamionnal megtenni, de bent a kénytelen földön. leszek. Csak ül egy helyben. Mit csinálsz, Marci? Passzolót Marci bal jöttem. kezed felől. Ja? Tank, jó. És melyik a Király, bal kezem? megfoglalni. Tank. Ecke, tank. Igen, Nem tudok vele mit kezdeni, ez a probléma. hiteltem. Én se. Tizabled. És Felrobbant. C4-es kurva anyádat. Nem, vigyázz, megy mögötte. És hogy? Ez már sok. Na, szép, valaki megölte végre azt a cigányt. Én voltam. És Kitettem élesztették. mindkettőt onnan fentről. Jakobi, megy fel maradj, egy maradj, support. ne. Ja, Ott van még egy. maradj ott. Megpróbálom Elbasztam kiszedni. megint. Nem álltottam át a kitemet. Ahogy élesztették. Ha? Megvan Vigyázz, mindkettő. király. Életed dobsz, Jó, Léci? király. Aha, itt van. Abszol, aki belét suhintott egyet. Ja, de kiszedtem. Ja, jó. Hallottam azt a tipikus... Én meg csak láttam. Pont ide Hangot. nézzük és elkezd hadonászni. Ja, az vicces. Általában. Amúgy ha nincs itt a medkit, akkor lehet, hogy kiszed Ja. őt. Hopp, ez egy feli. Ez meg egy ingyen kill. Horse der Fighter. Hol van? Most öltem meg? Ja, jó.
Most mennek föl, azt hiszem, lépcsőn. Lépcső. Lépcső. Már rég volt. Sokan vannak itt alul! Cyber Schnitzel. Letszal a kitemet, Kovi. Ne! Vigyázz, Kovi. Élesztették. Várják. Baszd meg! Ecke, maradj egybe. Egy másodperc, itt vagyok. Hogyan? Jaj. Marci, jöhetek? Itt van egy. Jaj. Oh, Kettes nem úgy Jövök, jó. megmentlek. Ezt Jogi, már lekéseltem. Nem baj, mentlek. Jó, mencs. Hú, van meg. Na, ez itt jó volt. Mindjárt kérek, hogy Marc Kairis cheater, noob, ha. Ja, persze. Hát mert az vagy. Hát szemből lekéseltem csak azért, úgyhogy belém lett egy tárat tulajdonképpen. Ó, de jó! Az már azért elég feltűnő cheat. Ammo Menjünk. kell amúgy valakinek? Bére kéne menni a Még a van gyerekek. 3 tárom. Toljatok. Au. Fönt. Vigyázz ott Nem, van az lent. épületben. A garázs. Valaki maradjon már vissza, hogy... Szóltam. Várjál, maradok, itt vagyok. Jöhetek. Feri? Rám jöhetsz. Akkor Ecke. Anyádat. Dobja a mót, létszik. Tessék. Kösz. Tibi. Here's some ammo, bro. Gyorsan húzzuk be a B-t. Vigyázz, megy egy. Fönt. Itt lent van. Ketten vannak. Oldottam az egyiket. Ne találsz a kurva nyelv. Jó. Kill assist 59. Spotol van egy, megy be. Én ezt azt valaki szerencsétlen. Nem ez volt. Nem erről Az az volt az. Escape, de... RPG? Néztem. Ja. Hahaha. Hát... Vagy a... muszáj volt. Jeep. Honnan? Ó, Szét visszahúzzák. vigyázz, itt jön B-re. El fog ütni. Jó, kilőttem. Király. Éleztem az Jön a elhullottakat. tank. Tank. Ecke jövök. A baznak, hogy belagol ez a szemét. Tessék. Baszki van egy Van valaki. belőle. Kijött. Megpróbálom javítani. Meghaltak? Azt Pont felrobbant. Sniper Hát szegényem. ez felrobban. Imádom. Menjünk a szélén. Még jön Sniper. tank. Jó. Még egy tank. Jó, Az vége. lesz a- A felesleges szórakozni. Das is zene. Gyere ide! Ah! Csávó 0-10, vagy 10-0 vannak. Kemény. Talál gyerek, fogadjunk. Ja. Pont Végig mellett az csatáztak. ászló király. Jet noob. Jet noob. És én lettem az első. A7 is. Igen, se volt most még. Hát ez az. És mostanában. Hát ez az. ACVR spec. Nekem lett egy dogtagem is. Az L86 Q. Há. MVP2, ki lett az első? Én. Az Kovi. ellenféltől, nem? Kovi. Én is Rovi kaptam MVP-t. Hármat. Amúgy volt RPG-vel egy Láttam. heli killem. És Kovi lett az első. Na bazd meg. Ace Quadribban, hát nem hiszem. Most mondtuk el 8-ra Marci. Hogy Kovi lett az első? Igen. Kovi, tudtad, hogy te lettél az első? Nem, hallod. Kovi, mondták már, hogy te vagy az első? És Kovi most tudta meg, hogy ő lett az első? Mennyi? Szép volt, Kovi. Hanyadik? Köszönöm. Köszönöm, srácok. Én Nem volt szép Mit, amúgy. mit ránkentek a zék, lovságok, lemossuk a gyalászatot. Meg. Korg. Ez a Karg Island, nem Korg. Ez Karg Island. karog. Köszönjetek el Karg. szépen, fiúk, a nézőktől. Ez most ennyi volt. До свидания. Ja, hogy ezt vetted? Ja, akkor jó. Akkor sziasztok! Sziasztok. Akkor